Látogatószámlálás, 95% feletti pontosság, nagyvállalati referenciák az Xperion-tól. A műsor támogatója a Hedó Kft. Az út, ami összeköt. Partnerünk a 100%-ban magyar tulajdonú Vas acélcsarnokok. Támogatunk a játéknet.hu. Játékok bombaáron a netről, akár másnapra. Üdv mindenkinek, sziasztok! Itt vagyunk megint, és szerettünk volna egy olyan adást, amikor új SUV termékeket hasonlítunk össze, vagy újabbakat, de ezt a vírust egy kicsit keresztül húzta, hiszen a Suzuki Cappuccino helyén, ami egyébként az egyik kedvenc autóm, és nagyon vicces lesz vele menni, egy Porsche Macannak kellene állnia, aki egyébként Erdélyből jött volna, de hát sajnos abban a pillanatban, amikor forgatunk, tehát most nem november van, ahogy ti gondoljátok, hanem... Lehet, hogy akkor még rosszabb lesz a helyzet. Ja, egyébként lehet. Tehát lehet, hogy most is olyan a helyzet, de most olyan a helyzet, amikor vagyunk, hogy sajnos most Erdélyből nem tudott átjönni a Macan, így kényszerhelyzetben megint ne keressük a két autó között a versus, hiszen lesz egy Kuga és lesz egy Suzuki Cappuccino. Kugával fogunk kezdeni. Kényszerhelyzetben hívtunk egy teljesen más kocsit. Nem, hát ő eleve szeretett volna jönni, igen, és köszönjük, hogy jött, csak nem a Kugával ment volna. Csak nem ezzel ment volna. Jánosom, egy Kugával kezdünk, ami egy, hát amikor megjött, akkor nagyon vicces volt, mert a Csabi kamerán kívül mondta, hogy most újra lesz Puma, vagy mi ez? De kedves. És egy picit felmosolyogtam, hogy igen, nem, de ez már egy másik autó. Nincs itt, hogy ezt hallja. Igen, ez egy Kuga, új Kuga. Számítottam volna rá, hogy egy hibridet kapunk, de nem. Ez egy 1.5-ös EcoBoost, ugye ez a 150 lovas verzió. Úgyhogy ez szerintem az alap gyakorlatilag, amivel most menni fogunk. Én egy picit azért jót várnék tőle, mert mostanában szerintem az ilyen alapfordok is egész jó időket mentek. Például egy 1.1-es szívó Fiesta, amikor majdnem megugrott a piros autót. Igen. Voltak ilyen meglepő idők. Persze ez egy SUV, meg ahogy nézem, azért olyan magas oldalfalú gumi van rajta, hogy még kétszer alágyűrjük. De amúgy új autó, tehát szerintem minden tökéletes állapotba kell lennie, úgyhogy szerintem jól fog menni a sajátjai közül. Mi volt az a szint idő? 52-6? 53-4. 53-4 az volt, amit minden az ment, igen. Na, ha az alatt megy, akkor jó. Így van. Csabi, mentünk már Kugával itt azért egy párszor, ez egy új formátum, most már mentél nem olyan régen Pumával is. Az a Puma az nagyon tetszett, megmondom őszintén. Meg egyébként az jót is ment. Az kifejezetten jó volt. Kíváncsi vagyok, hogy egy ilyen nagyobb testvére is tudja azt a szintidőt, vagy hát azt a szintet, azt az érzést ebbe a méretosztályba is visszahozza, mert az egy nagyon jó kis agilis, sportos autó volt abban a kategóriában, úgyhogy én hasonló élményre számítok ettől, és hiába alap, mert ez csak első kerékhajtású egyébként, tehát tényleg egy viszonylag alap motorral, alap hajtáslánccal felszerelt, csak ST line-os, tehát a design az, ami sportosabb. Akkor játsszuk le, nézzük meg ki kezd, én pedig elkezdek időket keresgélni hozzá, nagyon jó, nagyon nagy a harc. Ha annyira kíváncsi rá, hát menjen. Hadd menjen. Jó, és akkor én megnézem. Úgyis a Szabi neked hűtötte be. Igen. Helyes, jól tette. Menjen benne a légkóni, nehogy véletlenül megsüssön minket a meleg szél. Kérlek szépen, van Infiniti QX 32 liter turbo, azért az nagyon más világ. Igen, mert az 50-es idő akartam mondani, az ijesztően jó idő. Megyek lejjebb. Még mindig megyek lejjebb. Az 53 környékén. Vitar S, 51-828. Téli gumi, tudod? Nem. Az ugye 1 tonna környéki kis autó, igen. 140 lovas motorral. Opel Grandland X 1.6 turbo. Az 180 lovas volt. 52-448. Ottan körül kell, mondom, ez 52-53 az lenne a cél. És akkor elérünk az 53-4-be, ahol CX-3, CX-5 és a Kuga is 50-53-4-jel. Régi Kuga? Igen. Nekem régen a Kuga az egy ilyen nagy mocsok családi autó volt. Ez már egy ilyen sokkal formásabb, ilyen majdnem, hogy kecsesnek mondható, és szerintem méretben is biztos hülyeséget beszélek, de nekem kisebbnek tűnő tárgy. Mint régen a Kuga az egy ilyen... Nem tudom magamat jobban kifejezni. Akkor se az volt, de ha ránézem majd oldalról, most akkor mész, nekem az a furcsa, hogy az, hogy esik a tetővonala, meg minden más, olyan, mint az egész kocsi hátrafele dőlne. Tényleg. És úgy, hogy nincs benne hátul senki.
Ó, mint egy megrugott varacskos disznó. Tehát egy Húzza a kis seggit neki. Furcsa a dizájn, nem tudom. Furcsa íveket használ, gyűjti a súlyt össze. De még mindig nyomogatja bent valamit középen. Szerintem már csak zenét állít, hogy most a Klímát. Petőfi szóljon, vagy valami sanzonzene. Nem, hogy 20 fokos legyen a klíma, vagy 21. Nála fontosak az ilyen apró. Ugye a motorhang az biztos uralkodó lesz. Tehát, hogy... Az 1.5 EcoBoost-tól? Igen, igen. Aha, az biztos. Férfias a duda? Ezzel megindulás, ez egy Jézus! ilyen... Mi volt? Megült, de nem indult el? Igen, így. Aztán egyszer csak. Két kerék. Új. Az nem Új. sikerült, az a kanyar. Igen. Jézusom! Új. Hát lesz miről mesélnie. Nem fordult be az első kanyarba. Figyelj, ott volt egy Ott is volt baj? Sikánban Jó. egy nagyon poros látogatás. Szerintem annyira tologatja neki az elejét, hogy sehova nem tud befordulni, azt gondolom. Most De is. ide se fordult be, igen. Valami van, szerintem segítséget fog kérni. Hol van a szakértő kolléga? Ott kint valahol. Szabolcs! Szakértés kell! Ha ez így működik, az vicces. Az elvileg a traction control-t kikapcsoltam. Megtalált, igen? Ennyi? Igen. Mert van egy menet stabilizátor benne, és ha Valamit valamit nincsen sehol benne, nem találtam nem sehol tud, a nem, menübe. én se, de Mert itt néztem ebbe, itt amikor a beállításod ott van, hogy settings, igen, várjál, visszafordul, belemész, hogy leokézod, és nincs benne, látod? semmi. Semmi nincs benne. Tehát ott a trackünk, ott megtaláltad, de nincs benne, és mi beleszól annyira? Figyelj, a bármit észlel, vagy bármi vészhelyzetet észlel, beleáll a fékbe, és az első tengelyen csúszik tovább. Tehát így izgalmas. Azt a kurva. És ott lent sincs a gomboknál. Sehol nyomkod, és sportban van, Sportban van csak ezt tudtam kikapcsolni, semmi mást. a Blist, várja, az a holtérfigyelő. A line keeping az nem, és a pre-consulting assist-ban ott nem, nincsen benne? Egyet vissza, ott abba. Aktív Active braking. brakinget kapcsolt Jó. ki, és akkor az úgy talán... Így megpróbáljuk. Jó? Jó, mindent kikapcsol, figyelj. Mindenki kapcsolt. Na látod, ezért érdemes ilyen régi autókat venni. Abban nincs elektronika, amitől megbolondul. Ilyen biztos, hogy nem. És tudod mi a szomorú, hogy ez nem csak itt Jó, jön ki? megpróbáljuk. Az, amikor még előzni egyszer. akarsz az országúton. Hát, volt nálam egy Skoda termék most, Igen? amit visszavittem tegnap, és amúgy marha jó kocsi, és jól is működött. Külső Váci úton megyek befele, és egy lámpánál, úgyhogy én mentem legelől, és zöld volt a lámpa, semmi nem történt. A kocsi gondolt egyet, hogy már pedig most valakibe belemegyünk, úgyhogy tudod, a ráfutásgátló block system, de úgyhogy majdnem leszakadt a fejem. Jézus. Egy másodperc, lassulás majd, még sincs semmi. Ment tovább. Egyen jobban sikerült a rajt, de csak egyen. És most befordul oda? Most jobb. Vagy már számít rá, hogy mi történik. Igen. De most egyen jobban mozog a történet. Kíváncsi leszek, hogy Azért a rossz körét is vágjuk be. Hát még jó, hogy? Nem tud vezetni. Roli, ki ne hagyd. Azért ott is volt valami. ott megint lett valami baj. Néha belassul, szerintem a ESP kikapcsolhatatlan. És rajta kell tartani az egyik kezedet? Na nézzük meg, a sikán meg lesz-e újra. Hát egyen jobb, mint előbb. Mondjuk, ha alatta így működik, akkor alattam szerintem megáll a kocsi. Az biztos, igen. Amilyen agresszívan vezetsz te, János. Oj.
De csodás reklám! De hogy fog befordulni? De nagyon észre, Csabikám! Domb az nagyot üt! Ív külső kerekeket megfékezi? Az egy jó ötlet. Jézusom! Tehát akkor eljutottunk végre egy olyan autóhoz, így 2020 vége felé, amire kijelenthetjük, hogy nem idevaló. És küzd ellene. Hát meg Harcol! az ESP-be egy újra programozást itt tanácsolni. Azon filozok, hogy te menjél le, hogy meg akarsz deglenni. Simán. Igen, Hát megmutatjuk, hogy milyen ha rossz. Most jó. Igen. Jézus, Atya Úristen. Ahogy megcsúszik, akkor megfékezgeti a De kerek. az, hogy az ív külső Nem, kereket... most jó volt. Mert itt is ez blokkolt az elején. Igen. És rájött, hogy kell. Igen, most valamit kitanult. Lehet, hogy már neked jobb lesz egyel. Én azt hiszem, hogy nem kell néznünk az időeredményt, hogy tud-e Nézzük versenyezni. meg azért. Né? 1 perc. Első idő 56,461, összidő 1 perc 45. Tehát 3-mal lassabb, mint a régi. 3-mal lassabb, igen. De versenyzik az F-150 Raptorral, tudod? A terepgumikon. A terepgumikon, igen. Egy 1.6, csak hogy márkánál maradjunk, egy régebbi Ford Focus Tournier 1.6 TDCi idejét tudja. Jelen pillanatban is most meghallgatjuk Csabánkat. Jézus! Azért, mert mondom, ennyit használja a féket az ESP. Atya úristen! Figyelj, mondd ki nyugodtan azt a szót, amit én használtam. Csabi, légy őszinte! Figyelj, füstöl a fék! Hát hol jöttél? Nem csodálom. Egyfolytában fékezi. Figyelj, hát szerencsétlen izzad. Hát ez... Légy őszinte, mesélj! Én nevettem rókat, de... Lókat. igen. Beszédhibások vagyunk mindannyian. Szóval volt egy olyan első köröd, ami nem volt. Hát de a második is hasonló lett. Mi a szituáció? A szituáció az, hogy van benne valami mindentől megvédő őrangyal, átmész egyenesen. ami nagyon félt, és gyakorlatilag viccet félretéve tényleg valami elektronikai gubanc van benne, mert van ugye ilyen pre-collision warning, tehát ugye ilyen ütközést megelőző, vagy hát megelőző ilyen figyelmeztetés és fékezés, és az első nekifutásra azt hittem, hogy az, ami beleszól, hiába volt kipkörgésgátló kikapcsolva, mert stabilizátort nem lehet kikapcsolni, hogy az elég, de nem, mert ez az ütközés megelőző, ez vészhelyzeteket észlelt itt folyamatában. Akkor igazániból azért fékezget bele bután hülye Igen, helyeken, mert hogy igen. azt gondolja, hogy az útszegélyező, gondolom a gumik Az a baj zavarják. van, amikor nincs semmi szembe. Hát itt nem volt, tehát olyat fékezett a külső kereken Igen. elől, hogy állóra. Azért. Az, hogy a külső első kereket fékez, ez jó ötlet, még így egyenesen Nyíl egyenesen megy tovább. Tehát olyan, mintha nem lenne benne ABS, hanem egyszer csak blokk az elej, mert amikor ő ezt így kitalálja, akkor onnantól egyenesen csúszik tovább, a bármerre. Az jó, főleg én kikerülési manőverhez. Már amikor te mentél, azon vicceskedtünk, hogy ez a barom alatt milyen lesz, aki ráadásul agresszíven vezet. Az az egy baj van, hogy megfejthetetlen, hogy mikor szól közben. Legalábbis én még nem tudtam megfejteni, most próbálkoztam a kormányszög. Tehát ha egyenesen áll a kormány, akkor nincs baj. De ha ez kanyarban ritkán van. De ez egyből a rajt után az első balra fordulásnál ott úgy elcsúszott, és még ott semmi nincs szembe, tehát semmi. Csak fékezek és próbálok fordulni, és egyszer csak gondol egyet, max fékerő, és csúszik az orrán. János, ennyi infóval. Csabi, nekem még mesél, szerintem te menjél nyugodtan. Ha nagy gáz van, próbáld a kormányt visszanyitni egyenesbe, akkor lehet, hogy elengedi. Jó, majd mikor megyek a domb felé. De mindegy, mert úgyis arra fogsz menni. Igen. Tehát ha fordítod, hanem ő arra csúszik. Ilyet nagyon nem láttam még. Tehát ezzel nem megelőzzük a balesetet, inkább előidézzük. De aztán, bocsánat, a második körre kikapcsoltuk ezt az elektronikát, de az autó még nem engedi, ő ragaszkodik hozzá, hogy vigyázzol. Ő félti a te életedet. Ő félti, édes gazdám megvásárolt, vigyázok rá. Szóval itt valami szoftverfrissítési helyzet van, vagy nincsen? Nem, igazából ez ugye már nagyon megy az önvezető autók irányába. Aha. Már nagyjából tényleg lassan annyi helyzet, hogy legyen benne az a funkció, hogy bekapcsolod az önvezetést, és onnantól kezdve már tudná ezt az autót. Igen. Ez egy jó. Hát ha ilyen lesz az önvezető jövő, Hát akkor nézzétek a műsorokat, mert már nincs sok hátra.
Tehát, hogyha 2020-ban eljutottunk ide, akkor itt nem tudom, mi lesz a jövőben. Hát ha ez az önvezető technika, vagy technológia előkészítése. Igen, ha úgy nézzük, akkor ez egy kritikus vészhelyzet volt. Csak azt nem tudom, miért nem arra törekszik, hogyha el van fordítva a kormány, hogy arra hogy menjen befelé, az igen, autó tehát miért tovább. úgy fékez, hogy a mozgásenergiát kiegyenesíti. Igen, tehát hogy nekem az az egyetlen egy. Biztos van benne valami ok, de most ez így hirtelen nem jut eszembe. Még nem találtad Nem, az mert okot. egy vészfékezésnél egy menetstabilizátor pont a kormány által kijelölt irányba próbálja tartani az autót, logikusan, hiszen oda akarsz menni. Igen. Nagyon viccesen néz ki egyébként kívülről, mert látszik, hogy olyan szinten meglassulgat az autó, hogy mintha megállnál. Nem tudtuk meg az autó sebességét, az a baj. A futómű érzésre, amikor működik, nagyon jó. Aha. Tehát úgy Mint ahogy az elmúlt időszakban egyébként az összes Fordnak jó volt. Azért mondom, hogy ezért bosszant az egész, mert futóművileg rendben lenne az autó így érzésileg, csak így, hogy a kanyar közben belefékezget, hát így nem tudjuk meg, hogy milyen időt lehet. Nem annyira rossz a sikán, a kijárat íven megállt. Igen. Most egy pillanatra rájöttem, hogy miért fékezhetett itt meg téged. Lehet, hogy az operatőrt tartotta veszélyes. Lehet, úgy Hogy azt gondolta, láttam el egy akarom pillanatra. gázolni. Igen. János magától teljesen ismeretlen módon próbál nagyon kultúrált finoman lenni, ugye? Fél tőle, hogy hol fog belefékezni. Pedig tök vicces. Tök vicces. Igen. Igen, húzzá hullámvasút érzését. Vajon mikor mi történik? Igen, tényleg halál óvatosan próbál menni. Mert egyébként az autó sokkal többet tudna, tehát ha ezt ki lehetne gyomlálni belőle, akkor teljesen jól működne. Na, valamivel biztos jobb, mint a tiéd, meghallgatjuk Az mennyivel. mennyi volt? 56. Hát, ja. Első idő 56,495, összidő 1 perc 46,167-es. Hát, Sőt, elmondom neked, hogy azt hiszem te nyertél, mert a tiéd 461, az övé meg 465. Szóval mentünk egy autóval, és fogalmunk sincs róla, hogy Időmérést mit tudsz. kérdezem, hogy jól látom, hogy 56-461 volt a Csabi, és 56-465 a Jani? Csabi 56,461, Jani 56,495. 495. Ja, bocs, 300-ad. Köszönöm. Azt hittük, hogy szebbet mész, de 300-addal kikaptál. Hát azért kellett tanulni a rendszert. Tehát azt a mérnököt, aki kitalálta, hogy kigyorsításon nem az a megoldás, hogy elveszi a gázt, hanem hogy elkezdi fékezgetni az elejét, annak külön Hát gratulálok. ez csodálatos, hogy füstöl a fék. Igen, és csodálatos, hogy az első fék. Tehát nem az van, hogy pedig ugye nem tud úgy kigyorsítani a 150 lovas, hogy bármi baj történjen, de el tudom fogadni, hogy szerinte az veszélyes. De nem az, hogy elveszi a parazsat, hanem így rángatja a féket. Ez Akkor egészen lehet, hogy elképesztő. a modernkori Ford Kuga lesz az első történelemben, ahol a leggyakrabban majd fékbetétet kell cserégetni? Meg tárcsát? Egyébként ez egy új irányvonal, tehát igen. a szervizeknek is meg kell élni valamiről. Meg a Ford Kuga egyébként, Ford Kuga az egy tök jó összekombinált. Tehát, Megint meg fogják. de tényleg erre van képi bizonyíték, tehát erre valaki mondja valami értelmeset. Tehát ez valami elképesztő. Én azt mondtam meg, hogy nem tudtunk meg semmit a kocsiról, mert szerintem a futóművel vélhetően tök jó. Igen, és tehát az a baj, hogy egy olyan kanyarsebesség, most ugye elkezdtem óvatosabban menni, olyan kanyarsebességeknél, ami egyébként kiröhögöm magam, hogy ennyivel bementem, befordul, visszalépsz a gázra és elkezdi ezt csinálni. Kijáraton. Tehát ez valami elképesztő. Tehát aki ezt kitalált, az Nem, adja itt- vissza a diplomáját, vagy nem tudom. Itt Tehát- valami elektronikai gubanc. Vagy térjünk vissza a régi Kugához, mert az legalább tudta az 53-4-et. Igen. Ez is Ez tudná meg is tudná, szerintem. ha ezt lekötnénk a féket, esküszöm fék nélkül gyorsabban végigmegyek. Tehát, hogy Csupa Hát hasznos vagy ötlet. megtalálni, hogy melyik ez az elektronikai. igen. Megtalálni, hogy melyik az a biztosíték, amit Igen. ki kell húzni. Hát ez Ilyenre ezt nem lehet. biztatunk senkit, de Igen. hát, ja, szóval Úristen. Na, üljünk bele egy rendes autóba. Váltsunk témát, és üljünk bele egy törpekely kategóriás Suzuki-ba. Megsérült a szélvédőd? Az Ixon Kft. Nálad a helyszínen megjavítja. Támogatónk a Data Expert,
Adatokat csak tiszta forrásból. Látogatószámlálás 95% feletti pontosság. Nagyvállalati referenciák az Xperion-tól. Partnerünk a 100%-ban magyar tulajdonú Vas acélcsarnokok. A műsor támogatója a Hedó Kft. Az út, ami összeköt. Na, és akkor a valószínűleg érdekesebb autó. Nem azt akartam mondani, hogy én azt gondolom, hogy a Kuga is érdekes lesz, de érdekes lett csak más módon. Figyelj, ilyen tapasztalat még sose volt. Igen, de nagyon új. Na, Kei kategória. Azt kell róla tudni, hogy a japánoknál van egy olyan kategória, ami max 660 köbcenti, még lóerő maximum is van, ami egyébként majdnem mindenben van, mert ugye a Mitsubishi-k meg a Subaruk azért 276 lóerősek, mert Japánban annyi volt a határ. És ezek ilyen kisméretű autók, van ebből kis teherautó, pick-up, mindenféle formátum, és a Suzuki-nak van egy Cappuccino névre hallgató ilyen kis szörnyetege, ami egyébként nagyon vicces, amikor 2007-ben voltam Japánba, akkor ülhettem ilyenbe, tehát én is próbáltam ilyet, jó, hát ülhettem, hát magamra vettem, lássuk be, mert a méretei alapján hát már akkor se voltam kicsi, de ő se. Kaptatok egyet, nyilván miután japán belpiacos autó, ezért jobbkormányos. És nem japán belpiacos autó? Na, mesélj! Ez angol autó. Angol autó, igen. 91-től 98-ig gyártották. Ez 93-as. 750 kg. És 64 lóerő. Igen. 3 henger turbó. Az volt, hogy a Keikárnak igen, az volt a határ. Igen, 3 henger turbó, 660-as. Óriás. Mit vársz tőle, János? Azért ilyen kicsi autó, nyilván volt már, csak autóformában nem volt. Például az, hogy átférünk a sikánon padlóval, mert egy egyenes, semmit nem kell kikerülni, annyira keskeny, ugye 1,40 széles. Ugye pont én is van hasonlóra emlékeztem, és mondta a srác, hogy annó 1,40 volt, de most már 1,50, tehát most már lehetnek egy kicsit szélesebbek a Keikárok. Most már vastagabb japánok is beférnek? És ugye 3,3 hosszú, tehát hogy az a durva. Ugye levehető a tetés, de most mi úgy megyünk vele, ez a legmerevebb kombinációval megyünk, hogy minden benne van. Nagyon fontos. Igen. Hát mit várok tőle? Hát szerintem nagy élmény lesz vele menni. Ugye ezt ne felejtsük, hogy hátsó kerékhajtású. Igen, viszont nincs benne sper, mivel angol autó, a japánokban lehetett spert is kapni, az angol ebben nincsen. 14-es felné, tehát hogy minden olyan vicces rajta. Olyan, mintha egy matchboxot valaki felnagyítva betolt volna ide, hogy menjetek vele. Tehát hogy nagyon vicces az egész autó. Csabi, láttál-e már ilyet, és mit vársz tőle, ha egyáltalán tudsz valamit is várni? Nem ültem még ilyenbe, meg nem... Látni szerintem már igen, de erről a kategóriáról hallottam. Ugye a Japánban vannak nagyon elvetemült autók ebbe a kategóriába is. Nagyon kíváncsi vagyok rá, a Hondának is, mindenkinek van ebben ilyen kis törpes sportautója. A kis teherautók, igen. Meg a pick-upok, pont meséltem a stábnak a kamerán kívül, hogy a pick-upokkal driftelnek. Kei pick-uppal driftelnek. Azért mondom, hogy ezek a törpes sportautók tök viccesek, úgyhogy érdekes, hogy ezt így elengedték. Tehát manapság, amikor a városi közlekedést próbálják mindenféle idióta módszerrel szabályozni, hogy akkor miért nem az van, hogy akkor, mint a japánok, hogy rendben van, mindenki menjen autóval, csak akkor legyenek kisebbek az autók, és akkor erre mondjuk különböző támogatásokat, nem? Nyugodtan mehetsz a nagy batárral, csak na mindegy, hagyjuk. Szóval nekem szimpatikus így, és nagyon kíváncsi vagyok a vezetési élményre. Ugye a Mazda MX-5-öt is szeretjük, amire mindig mondjuk, hogy kicsi, hát ez még kisebb. Szóval... mindig van ilyen. Játszátok le, és közben elmesélem azt, amely itt szóba került Japán, hogy mehetek. Úgyis én tudom, hogy kell egyébként. Ja, te tudod, hogy kell beindítani, és ebben nincs ESP, meg ABS, ami meggátolja. Akkor ez nem fog befékezni. Akkor ez az igazi versus a kettő között. Ez a versus. Szóval, hogy képzeld el, Csabi, amikor 2007-ben voltam Japánba, már akkor olyan szabályozás volt, hogy mert a polgármester nem annyira szerette a dízelautókat, ezért azt nem lehetett venni, és csak úgy vehettél Tokióba új autót, hogyha bizonyíthatóan volt hozzá garázs. Igen, ezt tudom. Az mennyire kemény, és ez 13 éve volt. Igen, ugye nincs hely a városban. Tehát csak vissza akartam utalni arra, hogy nem véletlen voltak annó, meg vannak most is kis autók, mert egyébként ez a kategória megy még mindig. Nem véletlen, ott egy parkolóhelynek vagy egy garázsnak óriási értéke van, tehát ott már az önmagában érték. Többe kerül, mint az autó jóval. Igen. Nagyon durva. És hogy a 90-es évek elején már a 3 henger turbóval játszottak, mi eljutottunk ide 2015-re. Így Európa szinten. Hűha. Csak lehet, hogy a mai 3 henger turbók nem fognak 30 évig kikönyöklős autó. Működni. Igen. Melegítsd meg a gumiját, János! Driftel? Ahogy akarod. Ahogy szeretnéd, tőlem tűzön is lehet.
Nagyon vicces. Az utolsó időszakban, amikor ilyen kisméretű autókat láttam, az a Genfi szalon volt mindig, mert nálunk már nem működő Daihatsu márkának vannak még ilyen mindenféle járművek ilyen piciben, és mindig ott próbáltam belefércelni magamat Genfbe, hogy Jézusom, hogy ezt még veszik emberek. Igen, nyilván a baleset biztonsága az nem annyira erős, mert... Az mindig egy kérdés, hogy ebbe hogy élsz túl. Igen, tehát ha ezzel találkozol valami nagy testűvel, Igen. mondjuk egy ilyen... Igen, az bedarál. Igen. Az necces. Az necces. De hát, ha viszont úgy nézzük, mennyivel jobb, mint egy motor? Sokkal. Ja, sokkal. Tehát mégiscsak azért autóba ülsz, meg vagy védve. Így van, tehát hogy viszonyítás alap kérdése. A tulajt kérdezem, lehet vele csajozni? Ilyen irányú tapasztalataim nincsenek. Már nincsenek. Később. Ja, neked is megvan új. Akkor mindegy. Hát a tekintetet. Hát mondjuk azt, igen, nem csodálom. És kérdezik egyébként, hogy mi ez, meg hogy gondolom, mindenki csodálkozik, hogy mi ez a piculka. Karomat valaki vágja már, mert csak útban van. Meddig szoktad forgatni, csak azt akartam. Akkor jól láttam. 9005 szabályoz. Azt a mindenit. Az van, hogy régen láttam Jánost ennyire örülni valaminek, tehát hogy vigyorogva kezdi. Látod, nem kell ide űrhajó, Nem. hogy örüljön. Nem. 9005-nél szabályoz, ez egy érdekes info. És új. Főleg, hogy egy turbós motorról beszélünk. Igen. Férfias a duda? És az van, hogy hiába a lóerő, azzal, hogy nincsen súlya, nézd meg, hogy megy a kanyarokba. Persze. Elképesztő. Mennyit számít a súly? Látványra mennyit számít már. Azért nem nézek időeredményeket, mert nem tudjuk mihez hasonlítani. Nehéz most így. Szerintem. Volt egyszer egy Daihatsu ilyen YRV, vagy mi? Az volt, igen, tényleg. Ezt Igen. megnézem neked, igen. Valami. Nyilván az se ez. Az se ez, de így ilyen Igen. törpeautóból most az jutott eszembe így Igen. elsőre, de szerintem még úgy ottantájt. Ott van. 50, igen. Összkerekes 1.3-as. 47 fél, igen. Hát 57 fél. Ja, 57 fél, igen. Hasi. Ajaj. Azért a jobb oldalon ülés és a másik váltás az Az még mindig zavarja nem az János még erősség. mindig, igen. Ebben a tekintetben én sem ígérhetek semmit. Nem ígérhet sem. Én inkább azt mondanám, hogy megvárjuk majd a kis eredményét, Jó, és akkor megijesztünk pár autót, hogy kiket vert meg. jó, mert egy nagyon baktába lövöldözünk. Igen, mert nem tudok olyat választani. Ez egy új kategória, ha úgy tetszik. Hát, ez teljesen. Nálunk teljesen. De mondjuk mellé raksz egy mai kis autónak tartott akármit, egy Twingot vagy valamit, és kétszer sokkal ekkora nagyobb. nagyjából. Igen. Igen, a Sper innen is hallatszik, hogy így belső egy kicsit egy elforog alatta. Na halljuk! Nagyon kíváncsi vagyok. Első idő 55,885, összidő 1 perc 46,241. Hát kérlek szépen, amiket meg tud verni, az a korábban használt Kuga, Lada 1002-es edzőautó, Dacia Duster, Renault Captur, Dacia Logan, Grand Scenic 1.6 dízel, 90-es Renault Zoe, Ford F-150 Raptor. Csak ha a méreteknél tartunk. ennyi. Nem rossz. Nem, egyáltalán nem. 55.885. A kombiné mögé csúszott éppen. Konkrétan a kombiné mögött van pont. Na. Igen. Így van. Korba. Meg egy Chrysler PT Cruiser. Az a te kedvenced, nem? Az nekem, igen, mondtad is, hogy szerzel nekem egy kabriót. János, 55.885, ami pont a, Csabi meglátta, hogy pont a kombiné mögött van, meg ilyen Chrysler PT Cruiser. Egyébként az összes ilyen Capturöket és Daciákat és Loganeket és ilyeneket mind megver. Nagyon viccesen nézték ki benne. Maga is így elkapott a könyökön. Így kell, ugye ez a vezetés.
Úgyhogy ott is volt egy hiba, meg ugye itt a váltás is hát nem úgy sikerült, hogy kellett volna. Bocsánat a tulajtól. Hát ugye ez egy eredeti autó, nincs benne semmilyen tuning, és ez a futóművőn már érződik, egy kicsit billegősebb, meg ugye a magasabb peremes gumi is, mert amúgy meg jól tapad, csak az egész érzés, és főleg úgy, hogy 1.40 széles valami így gyűlöngél, kicsit szokni kell, úgyhogy az én körömben azért főleg az elsőben volt hiba, de amúgy meg marha vicces velem menni. Nagyon tetszett, hogy ráraksz egy kis gázt, akkor egy nagyon picit a hátuljával fordul, és akkor lehet kigyorsítani. Az tényleg ilyen nagyon furcsa, hogy 8000 körül váltottam, és lenézem vissza, és még ott van mellett, hogy még lehetne forgatni. Igen, ezt hallottuk, amikor megkérdeztük, hogy 9 félnél szabályoz. Igen, tehát nagyon érdekes. Egyébként egész jó ilyen tényleg varrógép és motorhang közti hangja van, tehát hogy így tényleg mint egy speed motoron ülnél, mert ugye amúgy forog a motor. Úgyhogy tök vicces, nekem tetszik, csak nem félsz el benne. Legalábbis egy ekkora marha nagy állat, mint én. Megnézzük a vékonyabbat, hogy ő hogy fér el. Kell bármit tudnia róla, vagy csak berakja egyesbe, azt egyesbe, azt hadd guruljon. No elektronika. Annyira vicces, hogy ilyen pici. És megvan benne az a MX-5-ös vezetési élmény, csak egy kicsit lágyabb, ugye, mert már nem olyan benne a gátló. Láttam kigyorsításokon, hogy támaszkodsz, de úgy jössz ki belőle rendesen. Nagyon vicces. Ez kicsit úgy megokosítani, kemény gátlók, rugók. Olyan kanyarsebességeket tudna, hogy hát csak amikor kim voltam, kéne még 10 cent, hogy elfedjem a karom. Amikor kim voltam Japánban, akkor képzeld el, voltunk ilyen pályanapon, ilyen ehhez hasonló, csak hegyekbe épült, ilyen 1-1,5 kilométeres pályából több 100 van Japánban, és elvittek helyiek, és ilyen autókból mondjuk 50 darab. De slickkel leültetve, meghúzva, és figyelj, úgy pályanapoztak vele, hogy könyvbelábattal szemben néztem. Szerintem a potenciál benne van, érződik, hogy nagyon könnyű. De kidősöltem tényleg a könyvét. Az ajtók kárpittel ez a... Kellemetlen vagy, János? Milyen szépen jött át a Ott sikánon. én az első körben ott elmentem szélesen, visszaváltottam, úgy keresztbe át. Igen? Hát, hogy úszik a feneke. Nézd, hogy milyen keményen jön meg ide. Igen. Azt! Ezt nagyon élvezem. Ezt látszik rajta. Most a váltás az megfontolt volna. Hát jó, mert nem akarta recsentetni. Nagyon tetszik. Azért nem tudok megszólalni, mert annyira tetszik, komolyan mondom, ilyen áhítottan nézem. Tényleg 64 lóerős létre, hogy tudod? Ugye? Meg hogy milyen, tehát egyébként ha kimérnénk, hogy mennyi idő alatt megy át a sikánon, az nagyon sok 100 lóerős autókat megszégyenítene. Szédeleg a kis... Már látszott a kezén, hogy illeszgeti okosba. Hát ez nagyon, imádni fogja, fogadjunk. Első idő 56,176, összidő 1 perc 46,714-es. Azt mondja, hogy a két körön 5 tizeddel vagy gyorsabb, egy körön pedig 2-vel. 2,5-lel, 2,5 tized. Megvertem? Meg. Pedig én hibáztam az első körön. Lehet, hogy a váltások azzal, hogy óvatosabban és nem tépkedte át a váltót, az jelenthetett időhátrányt. De azt, hogy mosolyba fog kiszállni, az szinte biztos. De érdekes, hogy látványra sokkal gyorsabbnak tűnik, nem? Igen. Illeszgeti a zászlókat. Árasztja magából a meleget? Na! Milyen pici fék van rajta. Igen. És ez is elég.
Csabi kirükpercelt a járműből. Nagyon szexuális volt, hogy kitoladtál a kocsiból. Nem jutott jobb eszembe, így kell kiszámolni. 2,5-del kaptál ki a körön. Nagyon érdekes, hogy ilyen jó élményautókat tudnak építeni, vagy tudtak építeni, tehát kicsi, igazándiból nincs nagy ereje, semmi, de viszont annyira nagy élmény vezetni még mindig a közvetlensége miatt, meg hogy a kormánymű is jól működik, a váltó is úgy alapvetően jól működik, persze mi nem szeretjük, hogy balkézzel kell váltani, de igazándiból az jutott eszembe, hogy a japán fiataloknak milyen marha jó dolguk van, ha ilyen autók vannak ott. Nem tudom, hogy még mindig van ennek modernkori verziója, vagy még a mostaniak is ennyire jók, de képzeld el ezt, hogyha a futómű még egy kicsit fiatalabb állapotú lenne, és még feszesebb, akkor ez egy szenzációs élményautó. Tehát igaz, hogy kisebb, mint az MX-5, de tök jó pofa menni vele. Nekem azt tetszett, hogy bár nem szeretitek a jobb kormányt, de mind a ketten láthatóan haigáltátok csúszás határon illeszgetve, tehát ebbe az autóban nem zavart senkit a jobb kormány. Nem, pedig tényleg többet dől, mint ami jól esne. Főleg tényleg az érzésed, hogy itt kikönyökölsz és leér az aszfaltra a kezed, de annyira könnyedén mozog az autó, és annyira természetesen csinálja mindezt, hogy egyáltalán nem megerőltető se az autónak, se csinálni. Tehát igazándiból pont ez a vezetési élmény, ami miatt ez egy tök jó pofa autó. Régen láttalak benneteket ennyit mosolyogni 56 másodperces időtől, úgyhogy én nagyon örülök Mint a kuga. Mint a kuga. Picit alávágott a kugának. Nézd meg, abban is mosolyogtam rengeteget. Az biztos, csak ott röhögtél, így mosolyogtál. Ilyen nincs. Úgyhogy köszönjük nektek is, hogy itt voltatok, tartsatok majd velünk a jövő héten, és addig Insta, Facebook, YouTube, sziasztok! A Kugával a fiúk rajta sokban nem különbözik, Csabi egy egész kevéssel később vált fel, így ő éri el korábban a 60-at, 4,606 ezred másodperc alatt. Összehasonlításként az ezzel összetéveszthető Puma 4,620 ezred másodperc alatt tette ugyanezt. A körülményeken is múlhat pár tized, így kijelenthető, hogy a két autó szinte egyformán gyorsul. Csabi uralja az első kanyarokat egészen az egyenes előtti kanyarig, amikor látványosan sokat lassul a gép alatta. Meglepő így is, messze az övé a maximális sebesség az első körön 103,24 km/h-val. Láthatóan Jani óvatosabb. Az utolsó kanyarban Csabi alatt az autó még egyszer eljátsza a hirtelen sebességvesztést. A második kört Csabi kezdi jobban, de mindketten 100-102 km/h körül fordulnak el. A második körben egyik pilótánk sem tud igazán top maximális sebességet elérni. A kanyartempókon is az látszik, hogy inkább próbálnak óvatosan menni. Ahogyan eddig is sejthettük, a Cappuccino nem a gyorsulásáról híres. Végül Csabinak sikerül először azért felerőltetnie 60-ig a számlálót, egészen pontosan 5,732 ezred másodperc alatt. Mivel ez az első sportos kej kategóriájú autó műsorban, hát nem igazán tudjuk mihez hasonlítani, de ez lényegesen lassabb, mint akár egy gyári MX-5. Csabi kanyartempói az elején lassabbak, de később már belejön, majd végül szinte minden érték az övé. A rajban 0,73 G-s maximális gyorsulásra, míg az egyenes végén pedig 0,8 G-s lassulásra képes. Az autó igazi előnyét mutatja Jani alatt az 1,35 G-s maximális oldalgyorsulás, ami azért elég sok sportautót is megszégyenít, pedig nem voltak pályagumik a járművön. Érdekesség, hogy míg az autó maximális sebessége az egyenes végén 94,95 km/h, a második kör első kanyarjaiban szintén eléri ezt a 95 környéki sebességet. Ha még nem tetted meg, most azonnal iratkozz fel a csatornánkra. Nyomd meg hozzá a kis csengőt, és így nem maradsz le a Lap Timing adásokról sem.